Hello mindenki, Zsakír most egy nap eltelt, miközben nem láttatok, ennyi, nem sok dolog történt. Először is, Itt vagy. itt vagyok, és itt a barátom, Fraps, Vagyok itt. vagy nem Fraps, hanem Fridge. Ja, igaz, most meg is nyitom. Annyira hülye vagy. Ja igen, most azért tettem vissza default textúra pakba, mivel kaptam néhány panaszt, hogy elég szar. Igen, így szépen mondjam. És azt hiszem Fridge már jön is. Már itt vagyok. Tényleg itt van? Jó, biztos. Nálom, figyelj. Na, oké, akkor most mit is csinálunk? Ja persze, most építünk. Kell szén, mert adok már valahol. Szén. Nem kell szén, nem kell. Na. Miért van rajtad a mikrofon? Már felvettem. Jó lesz. Jó, akkor hát most kiveszem ezt a kis kamrát, amit építettem ezelőtt, hogy megvédjem el magam arra az egyetlen egy éjszakára, és elkezdem itt szépen építeni. Hogy te ilyen nagyházat fogsz építeni? Igen, elég nagyot. Én lakok ilyen kamrét? Igen, te vagy a Ganai. Megtestesítője. Húsz kicsit alacsony, de adjuk. Legyen. Jó, legyen ilyen magas, legyen. Legyünk nyomorékok. Nem kell sokat azért. Nem kell sokat csinálni magad. Jaj, de vicces vagy, Fridge. Na. Várj, most miért csinálom ezt? Hülye vagyok. Azért, mert lebontott. Nem lesz jobb, Itt ülünk egymás mellett már egy, nem tudom, negyed órája, és csak most vetted észre, hogy ijesztő vagyok. Gratulálok. Ó, bassza meg, kifagytam a fából. Na! Szóval, kezdjünk fát vágni. Innen látok két bányát. Ja, hogyha van szened, akkor csinálhatunk Kemencét. nem kemencét. Kemencét? Fákját? Igen, pontosan. Ouch, ez fáj. Mindegy, csinálok egyet, jól. Ez a Minecraft barátokkal második része, és eddig elég, hát, normálisan zajlik. Az előző rész, hát, elég szar volt. Hogy finoman fogalmazzak, de igen. És most szépen egy kis fát vágunk. Én vágok fát, te közben megcsinálod a izét. És tudjátok, még mindig nyitott vagyok akármilyen kérdésre, amit elküldhettek az e-mailben, a descriptionben van, és kéne egy vagy hogy hívják ezt a dolgot? Ezt a favágó cuccot, hogy hívják magyarul? Na igen, kéne egy balta. De szép a házam. 40 fákja elég. Nem. Nem elég. 40 fákja. Ez mennyi? Nagyon kevés. Várj. Ott volt bot. Bezony. Ó, hülye eső.
Ó. Hülye eső, úgy utálom. Plusz ebben az 1.5-ben nem tudom kikapcsolni. Kivették a Too Many Items-et. Ugye milyen szemetek? És Fridge megint elhagyta a játékot, de újra bejött, ugye? Nézd meg a házamat! Tök jó szerintem eddig. Egy ilyen normális kocka. Egy téglatest. Hogy lát különböző fafajtákból egyet, mármint hogy Ugyanolyan színű dolgot, tudom. vagy trópusi fából és másik fajta fából egyszerre egyben rakott tudod. Szóval úgy úgy Craftolni. csinálni, hogy különböző. Ja igen, barkácsolni, értem. Aj. Köszi. Á! Jó. Azért, de a másikra itt nem kéne a csesztemet levédőnie. Mert most kinyitja ki. Tessék, Most kinyitja ki a chestemet. én. Jaj, te fasz vagy. És hogyha még lezárnám is, akkor is bejössz az ajtón. Szóval legyen már kicsit egyértelműen. Ne ugorjunk egy fejest a vízbe! És meghaltunk, de jó. Nem haltunk meg. Na. És most remélem jól hallatok. Na. Elég sok panaszért kezel arra, hogy a játék hangosabb. Ja igen, tényleg, a játék azt mondták, hogy hangosabb, mint mi. Jaj. Öm, öm, Mit csinálsz? én nem látom a test skinet. Te? Várj, neked alap a skined? Nem. Alapskin, ja nem, de van neked cipőd? Bőrcipőd? Ugye, van skinem, csak te Ja, megvan. Így van, most már látom. Így. És nekem mi? Nekem látod a skinemet? nem. Te full semmi vagy. Tényleg? Úgy látsz, mint Sehogy. Mint Steve. Hát mind te fogja. Mint Steve. Na, ez tök szar, de... Ezt hagyjuk. Na most tűnés ki a házamba. Olyan kedves vagyok. Utálom az esőt. Jó a skined. Francokat. Most már látom. Segítesz? Mondjuk. Jaj. Egy pillanat. Ó, Most egy picit gyorsabbra vettem azért, mert nagyon akadozott, és sok embertől kapt. Sok ember mondta, hogy elég lassú. És még most is tök lassú. Olyan szar. Mindjárt el is tör a boltám. Ó, ne. Jaj, hülye éjszaka. Na szóval most egy picit tovább vágunk fát. Nem baj, hogyha meg egy zombi. Miért lenne baj? Kreatívba tetted? azért, hogy megkeresem a bányát. Na nem már.
De mondtam, hogy ne tedd át. Nagyon könnyű, de ne. Csak be kell írni, hogy game mode 1. De hagyjuk. Nem tudod, hogy hogyan lehet kikapcsolni az esőt? Várj, megpróbálom. Nem. Adjuk. Akkor ezt fel is adjuk. Ja! Hé, nézd, itt egy tök jó bánya! Nézd meg! Tudom, hogy én is ide akartam menni. De nem, ez nem a te bányád. Hülye, akadozó Minecraft! Úgy utállak. Pillanat is vissza is tértem, mint sütölöm az amiket! Hülye! Megütöttem a házam. Hagyjuk. Nem, azt a clayből kell szerezni. Én nem hogy hívják be? Nem, a coalból, vagyis a szénből. De, igen. De flint and steel, kovakő és acél, és kovakkövet a shoulderből kell szerezni. A flintet, az Azt ebből kell, ebből a szarból. biztos. Én nem úgy tudom, de biztos. Jaj. Várj. Most hogy kerültem kreatívba? Na ne! Jó. Na, végre, jó. Kiütöttem 2 fát itt valahol, nem tudom, hogy ti láttátok? Ja, persze, nem is kaptam meg, mivel kreatívba voltam valahogy. Eltűnt a skinem. De lol, giga. Eltűnt a skinem. Nem vagy ott? Vagyok, de Steve. Ja, Steve lett! Tök jó. Nem. Dehogy nem tök jó. Ezt mondtam, tök jó és kész. Megkaptam, nem tudom. Ne hagyjuk. Menjünk fát vágni. Várj. Olyan szép a házam így félkészen. De még mindig akadozik, ezt nem értem. Nem kaptam vasat. De már legalább jobb. Még kőcsákánnyal kell ezt ütni. Ez vas? Nem. Vasat azt kőcsákánnyal kell. De nem. Ugye, hogy nem kap vasat, hanem nincs vas. Ja, értem. Értem. Akkor nem mondd így. Ó. Te vagy a bányász, én meg a házász. Házász. Aha, saját szom. Én vagyok a háznak az ásza, a házász. Aha. Profi. Szójáték. Giga. Igen, létezek, Nem tudom. itt a gömbös küldetéseket, vagy nem? Nem. Most meg kell ölni az Ender Dragont. Az igaz. Igen. Mondjuk. De hát még nem is tudjuk, hogy mennyi ideig fog tartani ez a sorozat. És nem sokára fel is fogok tenni egy lift bemutatóját, hogy hogyan kell liftet csinálni, mert ez nagyon hasznos dolog. Persze nem túlélőben. A barátomnak Fridge-nek is van egy saját
sorozata, és abban azt hiszem már egy videót feltett, és kemény 2 nézője van. Szóval szerintem ezt nagyítanunk kéne ezt a számot, de szóval őt se felejtsétek el megnézni, és ja, azt hiszem ennyit tudok mondani. Na, jó, azt hiszem ennyi fa elég is lesz. Fejtsd a vízbe! Nincs kajád véletlenül? Ó, ne, ez zombi. Nincsen véletlen egy égető, azt hiszem, ugye? Furnace. Van. Ó, találtam bányát, látsz engem? Nem. Itt vagyok pont a házad. Nézd, vagyok hol. Itt vagyok. Szia. Na, nézd, itt. Ez. Ebbe. Ez pont ugyanaz a bánya, amiben te vagy. Ez egy full hosszú bánya. Ja. Nézd ide. Na, fel kell mennem a házba. Ó, vas. Király vagy. De az én bányámat nem veszed el. Olyan furcsa a lépcső fel a házadba. És tele van indákkal. Tudok vastakartól csinálni. Na. Szóval mit akartam? Hol az égetőd? Ja. Milyen izén tetted be? Csinál valamit? Nem csinál. Akkor hagyjuk. Hát, mérgezzem meg magam, ha? Éhes csóró vagyok, már miért ne? Jé, megmérgeztem önmagam! Hurrá! Hurrá! Én is megkérdeztem, osztálytársamat, haveromat, ismerősömet, és minden egyebet tudták szívja. És ők azt Meg fogok halni, nincsen kajám, kell kaja! az a lényeg, hogy Gyorsan! 3, 2... az én ismerőseimnek tetszik. Szóval te ismerőseid furcsák. Na. Ha vagy, segítség, kaja! Várjál, adok kaját, Gyorsan! gyere, lefagyott a Minecraft. A melyik bányában vagy? A felfedezett bányában? Ott, ahol Hú, ez tök jó, hogy fel lehet menni. Titkos feljárat. Hát ott találtad ebben a bányában, nem? Hát akkor itt várlak. Ah! Ja, már nem vagyok megmérgezve, már nem is kell. De azért jól jön egy kis kaja. Hol vagy? Jaj! Na és most várunk egy napot, amíg... Na, hát azt hiszem, ja igen, kaptam kaját. Tök jó, mert még van legalább 4 óra ebből a szarba. Tök jó. Csiga, kérsz tőlem free dance deal-t? Nem, szerintem azt hagyjuk majd a Nether portálra. Tudod, hogy visszatették a izébe a játékba a kvarcot? Amit már rég kiszedtek belőle? Azt hiszem a Netherben lehet csak bányászni, és azt hiszem 10%-ban rád robban. Szóval nem túl jó ötlet bányászni, de igazából tök jól néz ki. Adok egy flint and steel-t. Nem kell print and steel. Csináltam 2-t. Többet nem jöhet be. Egyiket használjuk. Alánk akarsz merülni? Nem, csak dobtam a flint and steel-t. De falasztad magad, olyan? Van egy ajtó, tudod. Hogy ez nálunk így megy. Igen, képzeld el, így De megy. várjál, az anyám
Hú, úgy látszik, hogy kicsit lefagyott valakinek a Minecraftja. Képzett valami kép Spider. Hülye, fasz, kurva. Há, Bányom. megbasszullak. Én már befagytam 2 közben. Bassza meg, halloklak. Valahogy fel kéne tartanom az életemet. Jól jönne egy kis kaja. Nézd, kaptam egy pókszemet. Nyújt fel a teheneket. Csak az a baj, hogy nem látok itt tehenet. Van Flint and Steel. Várj, adsz fákjákat? Jár. Kb. 40. Csak 38-an. Akkor elég jó pazarolsz. Akkor mondjuk 20. Basszus, 40-et csináltam össze. Hát nagyon kevés. Na, akkor legyen mondjuk, mivel nagy lelkű vagyok, 15. Annyi szerem volt, hát. 15. Szia. Már kezdted? Igen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15. Ez pont 15, de jól számolsz. Tudod, ide nem vagyunk óvodások. Pontosabban én nem vagyok óvodás. Igen. Én bölcs is vagyok! Kell valamire. Egyébként Hú, de szép! kell találnunk lávát, hogy találni. Ezt nagyon könnyű találni. De ahhoz alapból kell még gyémánt. Ja, tudom, sorry. Nem azt akartam mondani, hanem mihez kell még gyémánt egyébként? Mindenhez. Hát találtam egy ilyen be. Na most elkezdek bányászni. De nagyon kéne egy kis kaja. Kika, Na, én most elmentem vadászni. Kimegyek ebből a kis völgyből. tuti, van itt valami járásra. Kakaobab, amit még csak egy hete ismertem meg. Én hülye. Sütikészítésre jó. Igen, meg tort. Vagy nem, azt hiszem tortában nem jó. Hú, a tortát valami elképesztően nehéz készíteni. Nézd! A tortához cukor kell, tej, meg tojás, Igen, meg búza. igen. Gabona. És ezt elég nehéz szerezni. Merre van a házunk? Elvesztettem! Hát nem, mondjuk Várj, oda tépézek hozzád. izé. TP Zsakír Fridke. Hé, belülről olyan? Nézd meg a pofádat belülről. Tudom, Nézd meg! Nézd meg! láttam. És hova tűnt el? Mi ez a víz alatt? Miért vagyunk a víz alatt? Mert ide, Nézd! ide hoztam magam. Akkor mert hülye vagy. És merre van a kijárat? Segítség, elvesztem! Hát gyere utánam. Utána meg. Életbiztosítás. Hol vagy? Eltűntél. Nem látlak. Vak vagyok! Itt, Nem lát. gyere le. Hol vagy? Ja, a víz alá? Igen. Ja, ó! A kőkard. Nem. Aranyruhás zombi. A diked. Annyira idegesítő, hogy ez történik. Megöltem. És nem kapjuk meg az aranyruhát? Tudom, de legalább azt hittem, hogy most kivételeznek. Mert... És csak kaptam mérgező húst. Tök jó, de akkor is megeszem, mert csóró vagyok. Flint and Steel. Na, menjünk újra. Flint and Steel még mindig nem kell. Mondom, tedd be a chestembe. Ja. Jó. Nem volt
Oké, erre. Erre a nagy fá felé. Ja, jó, akkor gyerünk, erre megyünk. Fákon át utazunk. Ups, meghaltam, tök jó. És most meg nem tudom, hogy hol vagyok. Tök jó, de kell tépéznem hozzád. Vagy valamit csinálnom. Megyek randomra, hova látok. Igen, meghaltam. A spawn helyre. Tök jó. Akkor most ki-STP-zek. Na jó, most már fent vagy. Nem. Még nem vagy fent. Gyerünk! Lépj már fel be! Itt egy crafting table, az azt jelenti, hogy itt voltunk valamikor. Igen, azt úgy van. Ja, azt én hagytam még ott. Olyan ügyes vagy, hogy itt hagytál egy crafting table-t. Na. Most már telefon. Én nem játékos vagyok, kérem. Már leléptem már régen. Most megyek megkeresni a cuccaimat. Az kell, az spannoljanak csirkék. Az kell. Vas, Valahol erre. kellene vas. Ugye nem addolsz el magadnak? Nem, már nem tudom, hányos a száma. Ott vagyok. Jaj! Jaj! Most nem hallhatok meg. Hajrá, Zsiga! Jaj! Van valami nagy üres területed? Na most meg újra elvesztem. Tök jó. Nem, ó, skeleton! Fussunk! Csak Fussunk! hagyjál már pont. Van skelet. De nem fogok ölni. Nem ölök. Ja. Nem vagyok gyilkos. És befutok, olyan okos vagyok. Hogyha van skeleton, akkor van bone is, és nekünk kell bone. Ilyen hagytam a fákjákat. Volt még 2 fákjám. Segítség! Igen, még Akkor inkább innen is futok. kimegyek is vadászok. Ilyet hol lehet szerezni? És megint meghalok! Olyan profi vagyok! Na, mondom. TP Zsakir Fridge. Nincs ilyen játékos, hol vagy? Hallok. Na, akkor mit rontottam el? Fel. Tudom. Ja, Jó, szakírt írtál? lehetséges. Jéj, tök jó itt. Jó. Gyere felfedezni velem! De én Gyere, Léci! most nem megyek fel. Gyere, Léci! Csak azért, mert Kidoblak a játékba. meghalsz, legyen. Kidoblak a játékba most azonnal. Megyek. De nincs semmit tudtam. Akkor tedd mindegy be a izébe. Kezdve. Chestbe. Várja, Már nincs semmid? Akkor miért tennéd be a semmit? de várja. Merre jöttünk? Ja, erre. Itt van valahol. Húzaimat felül. Ja. Szóval felül vannak az én
Tépéz ide rám. Nyugi, van egy fákja, ami visszavezet. Igen, itt vesztettem el múltkor a cuccamat. Hogyha mind a ketten meghalunk, De nem fogunk, mert mindig valamelyikünk előrébb van. Ugye? Most például én vagyok alá. szólj, ha szerzel izért. Hol vagyok? Ott egy fákja, Hol? a fán. De oda tetted? Ja igen, azt hagyd ott. Hogy tudjuk, hogy hol a vissza ott. Várj, te hol vagy? Nem látlak, vak vagyok. Én most elmentem a... Zombi! Méghozzá nappal! Ne hallj meg! Ja, és itt van egy fákja, megtaláltam a 2 fákját, amit... Ne hallj meg, mert én elmentem a... Jaj, ne! Égek! Nehogy meghallj. De én sem tudom, hogy hol a haza. Ja, figyelj, nézd rá csak a képernyőmre. Ó, látom, egy tehén spannolt a izébe, öld meg. Itt úgy sem tudsz védekezni. Jaj, de jó nekem. Ajánlja is a blogban. Na jó. Nem megyek arra. Hol van a fákja? Oké, megtaláltad a hazautat? Most oda tépézek rád, és újra elindulok. Miért nem használod ilyenkor a felfelé gombot? Hogy érted? Miért nem nyomod meg a fel gombot? Úgy érted, hogy ugrani? Nem. Amikor sokat szorra teleportozol hozzám. Akkor meg lehet nyomni a felgombot. Fel, az beírja ugyanazt, amit előzőleg írtál. Tényleg? De fel. Ja, jó. Na ne! Ez király. Ma is tanultam valamit. De nekünk erre kell jönni, gyere a kavás. Jé, itt van egy bőr. Jé, hol a fákjas fa? Levetted a fákját a fáról? Ja, jó, itt van. Jó. Ja! Olyan ügyes vagyok. Itt van! Megtaláltam a helyet. Maradj ott, ahol vagy. Én sehol nem vagyok. Jó. Jó, úgy még jobb. Na, csatlakozz vissza, hogy ki tudjak valahogy jutni innen. Oké. Új, bassza meg. Itt egy még egy van. Na. Gomba az hasznos, lehet belőle főzeléket csinálni. Vagy nem főzeléket, hanem levest. Várjál, itt vagyok. Tépészek? Nem, én tépézek rád. Miért nem kapom meg a gombákat? Megkapod. Piros gomba vagy rossz gomba. Piros gomba. Ja, igen, megkaptam, tök jó. Tök jó, olyan ügyes vagyok. Kapatok a tehénbe a kaját? Égesd meg! De már nincs. Akkor a húsodat égesd meg, mert abban több kaját kapsz. Adjál nekem egyet, és akkor neked is marad egy. Zsika, hol vagy? A házamnál. Akkor tépjéz rám. Ja, mi ütöget engem? Láttam nálad, hogy te láttad, hogy valami ütöget engem. Egy zombi. Igen, most már észrevettem. Oda dobtam az útra. Látom. Hülye, zombi. A gomba vagy nyersen. Nem lehet. Csinálj már egy normális lépcsőt a házadhoz. De nekem nem. Mondom, hogy engem zavar. Miért zavar, ilyen lehet valahogy csinálni?
Jaj. Jaj, ebben jól lakok. Ó, ez jó. Kéne még egy kis kaja. Menjünk vadászni. Hogy ütögessük a lombokat, és abból kapunk almát. Ugye? Néha. De azt csak vegyülfáknál van. Nem, azt hiszem az összes, nem. Nekem meg üres a kezem. Oda kéne szétbaszni. Várjunk, csak Steve vagyok! Ah! Én nem. Ne, Steve! Ah! Steve! Én is Steve-nek látlak. Én is Steve-nek látlak téged. Te is Steve vagy! Én, Szívás, Steve! de én nem Steve-nek látom magamat. Tak. Én igen. Ne ütögessél, a chestből veszem ki a cuccokat. Ja persze, most csináljunk kertet. Én most csinálok egy szép kertet. Konvető magod? Igen. Adjál már. Ja nem, még nincsen. De ezt könnyen lehet szerezni. Jó, nekem van 2. Azt hiszed, hogy mindig csak így a füvet kell ütni, és minden 8-nál kapsz? Nem. Üsd ki a földet a fű alatt, mert akkor mindig kapsz. Plusz tök jó, hogy itt a vízen élek, mert akkor kapok. Nem kaptam. Milyen fű? Ne- Ezt ütöttem ki, és nem. Milyen? Mit? A fű alatt rakott. Nem fű. Hol van fű? Én itt nem látok füvet. Már kiütöttem. Az az enyém. Ó, mély bánya. De én kaptam. Szarügy. És nálad is van 2. Én csinálom a farmot. Te vagy a bányász, én vagyok a farmász. Van kapám. Nekem is. Akkor én bányászok. Jó, bányásszál. Mi lehetne, Hol van itt fű? Ja, jó, itt van. ne fejezzük a kicsit előbb, és akkor még építünk már. Ja, szerintem már le is jár. Már mindjárt le is jár az időnk. Ja, szerintem már le is járt. Na, vagy anya, Zsiga, van valahol a közelben falu. Közelben Hát falu. itt ütlegel egy falusi zombi. Na jó, oké, szerintem ez a vége a videónknak. Sziasztok! Sziasztok! Ja, ciao.